a fekete méreg átveszi feletted az irányítást, és könyörtelenül átírja, aki vagy. Ez nem egy étrendkiegészítő, ez egy természetbe zárt ősi vágyma. A véred forni kezd, a libidód nem nő, hanem feltör, mint egy elfojtott vadállat. A nő nem fog kérdezni, csak kapaszkodni. Energia. Napokon át nem alszol, mert minden sejted aktív. Immunrendszer. Mint egy vérpáncél. A tested nem reagálni fog, hanem dominálni. Ez a fekete méz nem arra van, hogy jobban érezd magad. Arra van, hogy visszavegyél mindent, amit elvett tőled egy gyengeség. Ha ezt beveszed, már nincs visszaút. Nem leszel kevesebb, nem leszel nyugodtabb, csak keményebb, hangosabb és férfibb. Vásárláskor használd a Dani 15 kódot 15% kedvezményért. Silait Honey, az egyetlen az Unióban.